Hát nem tudom, ti hogy vagytok, kedves gyerekek, kedves felnőttek. Jézus eljött karácsonykor, puszi, puszi. Meghívja az apostolokat, a napkeleti bölcseket, minden olyan jól megy, elkezd bujocskázni, kergetőzni ottan, Názáret poros utcáin, meghirdeti a szeretet parancsát. És akkor ugye most azt olvassuk, hogy bye-bye, menjetek az egész világra, tegyetek tanúságot, és Jézus mennybe ment. Azt írja a Szentírás, hogy hadd vígadjunk gyermeki háladással, újongjunk szent örömmel. Nem tudom, ti hogy vagytok, de én először ezt olvastam, hát én sehogy se láttam, hogy mitől örvendenének az apostolok. Hát elkezdtünk egy munkát együtt, közösen, nem? És akkor azt mondom, hogy bye-bye, csináltok ti magatokra, nem? Igen, érdemes ezen elgondolkozni. Vajon, hogy a Jézus miért tette ezt? Ugye tudjuk jól, hogy Jézus bármit tesz, annak prófétai üzenete van, az egy tanítás. Azt látjuk a mai világban, hogy rengeteg gyerek ott üldögél a mama hotelbe, és a kedves anyukája az égvilágon mindent meg akar oldani helyette. Merem fogadni a kiránduló gyerekeket is, lehet máma már legalább ötször felhívt, anyuk, apuka, jaj, hogy vagy, mit csinálsz, mit tudom, minden rendben van-e? Nem tudom. De ilyen a világ. Jézus nem ilyen. Jézus egyszerűen azt mondja, fiúk, volt három év, tanítottalak reggeltől estig, elvégeztétek a főiskolát, hajtás a kezetekbe, tessék beülni az autóba, és nyomjad a gázt, menjél előre. Útkor felraktam egy filmet, nem tudom, láttátok-e YouTube-on, nagyon-nagyon tetszett nekem az a film, arról szól, hogy a sas madár, ugye, párat keres magának, és aztán kinéznek egy jó nagy fát, ott fent a hegye le van törve, fenyőnek, és oda fészket raknak. Ágakat hoznak, és hát olyan eléggé olyan kemény fészek. De aztán kitépegetik a szőtollukat, és abból olyan pihe-puha odut, kis fészket raknak, oda rakják le tojásokat. Nagyon gondos szülők. Szerre kotolnak, ügyesen hozzák, akkor kibújik a tojásból a kis, hát sasfióka, táplálják, ételt isznek neki, és látszólag minden olyan nagyon szép. Aztán, hogy kezdnek úgy tollasodni a kis sasfiókák, hát azt mutatják a tudósok, megdöbbenve lássák, hogy a öreg saspapa nekiás addig kopogtatja azt a kis fészket, amíg ezek a finom, puha tollak kihullanak, szél elviszi. És megmarad az a, hát a kemény ága. Úgy látszik, hogy a kis sasfiókáknak ez olyan nem tetszik olyan nagyon. Aztán mikor még tovább fejlődnek minden, szépen már tollaik is megvannak, hát a sasmama egy másik fára száll, egy finom hallas, elkezdi nyami-nyami. Hát persze a kis sasok, hát na, messze van az ebéd. Hát most a idehozta anyuhá, most mi van? És ott látszik a fészek peremén, ottan idétlenkednek, hogy na, mama, itt vagyunk, hú, nem látsz? Arra se fordul a sasmama. Ő csemegézik ott a halból. És nincs mit csinálni, hát a szegény kis sasok kipróbálják a szárnyacskájukat, és hogy nem nagy nehezen elvergődnek a finom falathoz, és akkor minden további nélkül átadja a sasmama az ebédet. Ráveszi arra, hogy hát tetszik, nem tetszik, itt a mama hotelből elkezdeni kirepülni, meg kell tanulni repülni, vadászni.
önálló életet élni. És ha körülnézünk, igazából minden erről szól. Legtöbbször sajnos az ember nehezen veszi ezt. Ugye, mikor kis Jézus 12 éves, önállósodik. Ott marad Jeruzsálemben. Mama és papa, ugye, bepánikolnak, keresik 3 nap, és a szűzanya kérdezi, kicsi szívem, atyád és én aggódva kerestünk, miért tetted ezt velünk? És akkor Jézus azt mondja, még kerestetek? Nem tudtátok, hogy nekem atyám dolgaiban van a dolgom? Tehát 12 évesen ő már csodálkozik, hogy és akkor mit kell velem foglalkozni? Nekem megvan a maga múltja. Nem tudom, értitek-e? Egy jó szülő, ugye, amikor tanítsa a kicsi szívét úszni, akkor ugye gumit rak, ugye hónya alá. De mikor már úgy gondolja, hogy tudogat az ő kicsi szíve úszni, akkor csak nyugodtan szórja ki azt a gumit. És lehet, hogy egyet-kettőt még iszik a lelkem, de másképp nem fog megtanulni soha úszni. Önállóság. Nagyon-nagyon fontos, hogy te magad vedd a kezedbe az életedet. Ha Jézus itt maradt volna közöttünk, a nagy Isten, majd megkérdezzük, hogy mit csináljunk, hova menjünk. Mester, elfogyott, nincs amit ennünk. Vagy kétszer szaporított Jézus kenyeret, most már legyetek elég életre valóak. Ha nincs kenyér, akkor éhen haltok. Pont. Nagyon-nagyon fontos az önállóság. Tudjátok, itt ebben a házban nőtt fel egy csomó gyerek. Múltkor is itt volt Erdő bácsi, Rita néni, mind a ketten itt diákok voltak. És most önállóan vezetik a Szászvárosi házat. Évente 3-4-szer lemegyek, gyönyörködök bennük, jól megdicsérem, és közben csak írják, hogy most kirándulást szerveztek, most ezt csinálok, azt csinálok, és egyik legszebb házom, nem? Tehát ez a lényeg, hogy felnőjön oda. Tehát ugye Anna milyen szépen olvasta itt az olvasmányt. Tehát én azt szeretném, hogy nehogy megmaradjon nekem itt 9-esnek, vagy 10-esnek legalább 20 évig. Ne, végezzem. És akkor azt mondja, hogy papács, csavatesvér, csináljunk egy tévécsatornát a roma gyerekeknek, nem? Próbáljunk meg egy kicsit, hogy mondjam, itten Denisszával, meg a többiekkel. Én nem azt mondom, ezt csinálják, én nem tudom Isten mit kér tőle, de az biztos, hogy valamit kér tőle, nem? Hogy Éva nevelőnél is, azt mondja, papácsi Csabates, hogy tényleg ez a gyerekekkel annyi baj van, bele is fáradtam. De van egy jó ötletem, mit szólsz hozzá? Szeretnék, mit tudom én, ezt vagy azt csinálni. Volna egy-két ötletem nekem is, de nem mondom el. Kíváncsi volnék az ő ötletére. És folytathatnánk így tovább. A te életedet te kell leéljed. Én úgy gondolom, egy darabig hozom a halat, meg a mit tudom én, a rizskását, meg a krumplit, meg a hozzávaló felvágottat, de egy darab idő után azt mondjuk, hogy ennyi volt, ugye, például itt van Mónika, ez idén végez, vagy Évike, folytathatnánk, ugye, Sani, nem is tudom, hol van most éppen Sándor, Hogy az is jó, hogy ugye, most mit tudom én, például a Karcsi, hogy ő még csak 14 éves, de ő már most szeretné a kezébe venni az életét. És igen, bevégezte papbácsa 8. vagy 7. osztályt, itt van a diploma, nézd meg, és szeretnék menni, valahol, ahol lovak vannak, állatok vannak, ott tanulni és dolgozni. Igaz? Én ennek örvendek, hogy valaki önálló, autonóm. Tehát ugye kedves vendégek is jönnek, biztos, hogy most mondhatnám azt, hogy Ceci néni,
mit tudom, Enikő néni, vagy Csaba testvér, de mostan fogadjátok a vendégeket. Ne, hát Dorottya is olyan ügyes, okos is, meg mit tudom, Angyalka is, meg sorolhatnák Emike, meg a többiek. Hát miért ne fogadnák ők a kedves vendégeket, nem? Aztán elakadnak, hát hívjanak. Csaba testvér, megfogtak, olyat kérdeztek, nem tudtam rá válaszolni, nem? Önállóság, autonómia. Merjük kezünkbe venni az életünket. Milyen szép, hogy van egy Néri Fülöp. Ő ott a Róvába befogadott előre egy pár gyereket, aztán mind többet, és megvan az a hely, ahol volt az oratóriuma, és hát, ha nem volt pénze, elmentek a gyerekekkel, énekeltek, szerenádot adtak, oldultak, és hát aki hozzájött, az a Jézus Krisztus nevében azt ő befogadta. És tudott kacagni, és tudott viccelni, és tudott élni. És mennyivel gazdagabb az egyház, hogy van egy Néri Fülöp. Nem csak Jézus Krisztusunk van nekünk, és mi mindannyian bólogatunk neki, hanem ott van a Domboszka Szent János, vagy ugye Szent János apostol, vagy Nagy Szent Teréz, Szent Ferenc atyák, ez mind-mind egy gyönyörű, szép színfolt. Életükkel, létükkel bizonyítják azt, hogy igen, Jézus Krisztus jó világot teremtett, szép világot, élhető világot. És én erre biztatok mindenkit, hogy hát ne azt nézzük, hogy más mit csinál, hanem az, hogy Jézus Krisztus mit kér általam, tőlem, hogy tegyek ebben a világban. A Mama Hotel az nem jó dolog. Ott az ember csak elzsibbad, elbizonytalanodik, és nem fogja életét, saját életét leélni, megvalósítani. Úgyhogy szerintem jól tette Jézus Krisztus, hogy annak idején elment. Mert bízott bennünk, mert tudta, hogy igen, hát a mennyek országából is, hogy tud segíteni bennünket, és egészen biztos, hogy szebb lesz így a világ, tovább teremti az emberiség ezt a világot. Nem tudom. Ki szeretne ugye a Mama Hotelből egy kicsit kikandikálni, az álljon fel. A többi üldögéljen nyugodtan a padban.